Szia! Baba! Szia! Szia! Na, hogy mosolyogsz te? Na, hogy mosolyog a baba? Hogy mosolyog a baba? Szia! Igen, igen! Hát mosolyogjál! Hát mosolyogja anyának! Mosolyogja anyának! Szia! Igen! Igen! Mosolyogjál anyának, mosolyogjál! Márk! Márk! Szia! Kukucs! Kukucs! Szia! Mosolyogjál! Mosolyogjál anyának! Szia! Szia, te drága! Na, halljuk a hangodat! Igen! Jaj, te! Igen! Na, halljuk a hangodat! Kukucs! Szia! Szia! Igen! Szia! Szia, te! Szia, bogár! Baba! Ékes! Szia! Szia! Szia, te! Szia! Kire nézel te? Anyára nézel? Igen? Anyára nézel? Igen! Majd megszólalsz! Igen! Jaj, te! Majd megszólalsz! Itt van apa! Itt van apa! Igen! Szia! Szia! Baba! Baba! Kukuk! Drága! Kukuk! Igen! Igen! Mondjál valamit! Mondjál valamit! Jaj, de kancsi vagy! Jaj, de kancsi vagy! Mondjál valamit! Mondjál valamit! Baba! Szia! Szia! Igen! Igen! Kukucs! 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 Baba! Miért lett? Nagyon. Mekkora lett ez a fiú? Igen. Igen. Baba! Csak meg téged létszős. Beszéljön. Szia! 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 Mosolyogsz, igen! Mosolyogsz! Mosolyogsz! Szia! Szia, te! Szia! Igen! Jaj! Mi van? Mondjad! Mondjad, mi van? Mondjad, mi van? Igen! Mondj! Jaj, te! Jaj, te! Majd megszólalsz! Majd megszólalsz! Jaj! Jaj! Igen! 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 Na, mondjál valamit anyának, mondjál! Mondjál valamit! Igen! Mondjál valamit! Kukuk! Kukuk! Szia! Kuk! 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 Már látod anyát? Igen. Na, figyeled anyát? Igen. Halljuk a hangodat. Halljuk a hangodat. Halljuk a hangodat. Na, halljuk a hangodat. Na? Na? Na mondjad. Na mondjad. Na mondjad. Na mondjad. Kuk! Kuk! Szia, te! Szia! Kuk! Kuk! Na? Min gondolkozol? Min gondolkozol? Anya kicsi kincse. Anya kicsi kincse. Igen. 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 Na mi van? Na mi kínos téged?
Na, mi kínos téged? Hát mi kínos téged? Mi kínos téged? Igen. Ó. Mi van itt a cumi? Ja, na hát ezt produkáltál. Hogy anya nem etett téged. Hogy anya